Hát, egy kis tessék. Halló? Halló, jó. Skywalker Lajos vagyok. Halló, Igen. Sintér telep? Eptelep, igen. Itt vagyok a Damjanics utcába. Itt szabadon mászkál egy nagy barna kutya, itt morog mindenkire. Maradjál már! Fúj, olyan fura hangja van. Támad, vagy hogy gondolod? Hát most fölállt a hátsó lábaira. Igen, de sérültnek tűnik, vagy hogy? Nem sérült, nem. Támad? Tehát támadó pozícióban van. Próbál, mint egy esernyővel nyomni vissza. Milyen fajta kutya? Nem tudom, olyan mint egy majom, ne tudom mondani. Hanyadik kerületben van Itt ez? kiabál, 7. Damjanics utcába. Hány szem? Úgy kiabál. Visszamenjél! Baszki! Bocsánat! Damjanics utca hány számnál? Damjanics 74 körül, itt látom, pont a házunk ki van írva. A környék előtte van közvetlen? A trafik mellett. Milyen trafik? Trafik? Aha, tehát Damjanics utca 74 előtt támadó kóbor. Igen. Nevet kérek szépen? Skywalker Lajos! Vissza! Támad megint! Ó, de olyan hülye hangja van, én nem tudom milyen állat, de borzalom. De akkor nem kutya, nem? Olyan, mint egy majom, de lehet, hogy elszabadult valahonnan, de inkább kutyámajom. Hón alatt van egy centrifuga. Mi? Hón alatt van egy centrifuga? Mi? Hón alatt van egy centrifuga? Mindjárt lejár, ne? Hallgassa meg! Hallgatom. Ez nem Artur az izéből, a Star Warsból? Nem. Mi az? Van velük egy aranyember. Hogy? Egy aranyember, van velük. Az is van, adok már, amikor mindenki megjelenik? Az. Igen? Valami külföldi. Aha. Na most... Menjél a kurva anyádat! Na most a Han Solo Play, a házmester elszaladt egy sokkolóért. Még egyszer? A Han Solo Play, a házmester elszaladt a sokkolóért. Megharapta majdnem a kislányát, Leát. Most mi ez? Medve vagy majom vagy, akkor mi ez? Inkább kutya. Inkább kutya, az nem tudta eldönteni, hogy most majom vagy... De megjött Obi-Wan bácsi. Hogy hívják őt? Kit? Hogy hívják magát? Még egyszer nevét? Skywalker? Skywalker Lajos. Támadó medve? Igen, vissza! Obi-Wan bácsi itt van. Most ez nem egy ember? Fejére borított egy fekete műanyag papírkosarat. Odaadom neki a telefont. Hogy? Az erő velünk van.